Az öreg morcos Giuseppe reggel úgy ébredt, hogy a kanapéja ordítva kiáltotta: segítség, eltörtem! Giuseppe, aki mindig is hősnek érezte magát, felkapta a szerszám készletét, és elkezdte a kanapéjavító akciót. Kalapács, csavarhúzó, ragasztó, minden volt, csak unalom nem. Miközben ügyködött, egyszer csak eszébe jutott: ha már itt vagyok, talán a farkam is kicsit meghosszabbíthatnám. Túlságosan kicsi, plötyet, ráncos, még a feleségemnek, Mariskának sem kell. Giuseppe persze sosem volt finnyás, ezért elkezdte húzogatni, cibálni, kalapálni, mintha a világ legfontosabb műtétjét végezné. Bekapcsolta a szex csatornát, majd énekelni is kezdett. Csiga-biga, gyere ki, nő nagyra, farkam ide kint. De az univerzum kegyetlenül tréfás volt. Nemhogy nem nőtt meg, de a próbálkozás eredménye egy fehér, ragacsos anyag lett, ami minden irányban fröcskölt össze-vissza. Falra, szőnyegre is jutott, de főleg a kanapéra. Giuseppe ijedten nézte a katasztrófát. Ejha, ez takarítást igényel, mielőtt Mariska hazaér. Ecset, vödör, rongy. Giuseppe harcolt, mint egy akcióhős egy fehér ragacsos ellenséggel, miközben minden mozdulat egy mini robbanásnyi fröcsköléssel járt. Mindenhová lecseppent a fehér folyadék. Mariska belépett a boltból, Giuseppe fáradtan, de hősiesen próbált úgy tenni, mintha semmi nem történt volna. Mariska azonban meglátta a fehér foltot, és csodálkozva felhorkant. Ej, Giuszkó, máskor ne itt tedd a tejszínhabot! Giuseppe pedig csak vállat vont és csendesen gondolta. Na, legközelebb csak a kanapét javítom, vagy legalábbis a farkamat nem próbálom meghosszabbítani.